Hogy magadtak a kést legalább? Össze a kapu nincs bekötve! Csabi, merre van? Csabi, gyere! Siess! Vigyázzatok! Várjál! Csabi. Én mondom? Nem vagyok birka, mondjuk egymásnak, amikor azt hiszik, hogy csak utánozni vagyunk képesek. Nem jó magunkat úgy látni, mint porszem a tömegben. Ezért is nehéz lefordítani a bibliai képet, hogy Isten a mi pásztorunk. Lehet, hogy ma ezt inkább így mondanánk. Úgy vigyáz ránk az Úr, mint a pásztor kutyája, amelyik állandóan ott neszel, és lesi a juhász utasításait. Talán ma figyelmes jelenlét érzületét érthetjük a pásztor bibliai képe mögött. Jelen vagyok számodra. Senki más nem érdekel, csak te. Én vagyok a jó pásztor. Én vagyok a bárány. Én vagyok a juhok ajtaja, mondja Jézus. Mintha tudatosan keverné a képeket. Mintha ezzel a maga korában az akkori szavakkal mondta volna el, hogy nem vagytok birkák, és én sem vagyok az. Nem nyájként bánok veled. 100 közül is észreveszlek. Én vagyok, aki ajtót nyitok, hogy ehess, hogy ihass, hogy szabad legyél. Ha úgy is látod vezetőidet, hogy adnak és vesznek, birka módjára terelnek, ideológiákat gyártanak, manipulálnak, és ha az egyik elkiáltja magát, mások csak azt ismételgetik. Isten akkor is személyesen rád figyel. Ő az, aki figyelmes jelenlétével ajándékoz meg téged, aki őriz. Szavai a szívünket szólítják meg, és nem csak az agyunkat vagy az érzelmünket. Jézus úgy beszél hozzánk, mint senki más. Amikor ő szólít meg, akkor bátrak lehetünk akár arra is, hogy ugorjunk egy nagyot. Jézus a létezésünk kulcsa. Ő az, akin keresztül bárhová eljuthatunk, hiszen ő az ajtó is. De a pásztor is és a bárány is egyben, aki fölöttünk áll, aki csak felemeli a bújtját és minden mozgásba jön, de a bárány is, aki maga a testet öltött szelídség. Hiszen ezek együttesen mondják el, hogy mi az igaz szeretet, amit naponta koldulunk, hogy végre valaki megszólítson éppen engem, valaki erőt adjon, valahol el is bújhassak, úgy, hogy szabad maradok. Ezek együtt adják az isteni szeretet létállapotát. De mindenki érzi, hogy a szeretet csak következmény, de nem forrás. A forráshoz akkor jutunk el, ha megszületik bennünk a bizalom, Isten iránt és magunk iránt. Hányszor vagyunk nagy zűrzavarban, bolyongunk. Jézus ilyenkor nem erővel mutatja meg a helyes utat, hanem bárányként. Ő maga is gyenge, és arra kér, hogy merjünk vele együtt reszketni, félni és várakozni. Mert csak azt tud figyelmesen jelen lenni, aki ismeri a gyengeséget. Mély érzéseinkbe alámerülve tanuljuk ezt meg. Azért Jézus a jó pásztor, mert ő nem felülről, nem erőből oktat minket, hanem egész életével jelen van közöttünk. Milyen sokan vannak, akik úgy jönnek felénk, hogy mindent szétzúzó mozdulatuk bizonytalanságba taszít minket. Jézus azonban elsősorban bárányként, azaz teljes odaadással, de ajtóként is, szabadságban és figyelemmel, és végül pásztorként az erőtlenség erejével áll mellettünk. Isten!